2015 nyár elején indult egy olyan országos program, TÁMOP támogatással megvalósuló projekt, amelyben a Római Katolikus Egyházi Szeretetszolgálat több partnerintézménnyel együtt valósít meg egy demens ellátással kapcsolatos olyan komplex programot, amely ezzel a betegséggel, ezzel a problémával érintett emberek, családok, közösségek, szakemberek munkáját, életét próbálja jobbá tenni, felhívni a figyelmet arra, hogy mekkora problémát ez jelent ez ma Magyarországon, hány embert érint, mert pontos adatok erről sincsenek, milyen módon lehetne támogatni a hozzátartozókat, a betegséggel küzdőket, hogyan és milyen képzést kell ahhoz csinálni, hogy a szakemberek jobban jobb felkészültségi helyzetben, állapotba kerüljenek, több tudással rendelkezzenek. Körülbelül e körül forog a program és a projekt egésze. Itt a Betánia Szeretet Otthon, hál' Istennek, egy vidéki helyszín és partner ebben a programban. Egy szakmai napon vagyunk túl, hál' Istennek elég nagy érdeklődésnek örventünk, és tudtuk ezt megrendezni a nyár közepén, július 20-án, amely szakmai program kapcsán ismertették a projekt vezetői ezt az egész folyamatot, mit céloz meg, milyen érintett szervezetekkel, milyen elemekkel fog működni ez a program, és a mostani következő esemény, ami számunkra egy újabb kihívást is jelent, és egyben egy örömöt is, hogy megrendezhetjük, augusztus 25-én, jövő hét kedden, este 17:30-tól egy úgynevezett Alzheimer Café, egy olyan hozzátartozói fórum szervezése, amely azt célozza, hogy támogassuk ezzel a problémával küzdő embereket és az ő családjaikat. A folytatásban úgy néz ki, hogy még egy képzés, egy komoly kreditpontot érő, hiszen a szociális ágazatban dolgozóknak is különböző képzéseken, tanfolyamokon, egyéb fórumokon való részvételért pontokat, szakmai pontokat kell gyűjteni. Tehát lesz nálunk egy 40 órás, 5 napos képzés, ami speciálisan a demens problémával küzdők gondozására készít fel. Nagy érdeklődéssel várjuk, és a környékbeli, hál' Istennek, több intézményt is meg tudtunk szólítani. Ők is érdeklődnek a képzés iránt, a probléma iránt, hiszen minden intézményt elég komolyan érint az elmúlt években, egyre hatványozottabban, hogy megjelennek a szellemi leépüléssel érintett, elsősorban idős emberek a szociális ellátásban, megjelennek az egészségügyi ellátásban, és úgy tűnik, hogy ezen a téren nagyon sok tennivalónk van még, nagyon sok szakmai fejlesztést, hozzáállásbeli változtatást, konkrét szolgáltatásokat kellene és lehetne tenni azért, hogy ők jobb körülmények között éljenek, nekik mi szakemberek többet tudjunk segíteni. Köszönöm szépen.